Jó napot, Pista! Hogy jön neki a karácsony? Mi? Hogy jön neki a karácsony? Sehogy se, nekem minden nap 24 órában van. Jöjjön már, Pici, mondok valami. Az jó. Ez mi van benne? Kóstold Olaj. meg, igyál meg, igyál pici belőle. Gyakolaj. Nyakolaj. És nyakolaj, István napra. Ez jó, mert ezt szeretem Innen a jobban. brinzáiktól, vagy Igen. a vízilacéiktól. Isten éltesse, Pista, István napra. Szereti? Isten éltesse, Pista. Magának hoztuk. Magának hoztuk, hogy István napra. Igen? Hát, Jó van. én vagyok István, maga. Jó, köszönöm szépen. Na, Csavar már. csavar rá. Majd megiszogatom. Igen, meg Pista. Bassza meg az, de már megyek már. Hova? Merre megy ilyenkor? Hát... Ki tudja. Ki tudja? Azon gondolkozok, nem megyünk el az éjféli misére este? Menni kéne. A bazilikába megnézni? Voltam már, de... Nem vagyok igazán szentes, érted, de... Hát én De- magyarságból gondoltam elmenni ilyenkor. Magyarságban, akkor mindig ott lennék, mondd meg. Vagy régen hogy volt ez? Régen nem jártak ilyenkor el a éjféli misére az emberek? Azért 90-től rendszerváltástól, meg előtte vagy két évvel, két-három évvel. Aha. Már előtte is kezdettek járni, de utána már tömbbe voltak a templomok Aha. utána. Úgyhogy hát. És De annó kint voltak ugye a Bervában maguk. Ott akkor voltak annó ilyen karácsony összejövetelek? Film. Volt akkor film. várjál. Volt akkor ilyen karácsony összejövetel, ilyen partik voltak? Nem? Volt sok brigádtalálkozó, meg ilyen volt, előtte voltak. Aha. Hát előtte ünnepek onne voltak. De azért gondolom, most kimennénk, nem tudom, este nem lesz olyan hideg szerintem. Kimehetnénk az éjféli misére megnézni. Vagy kocsál. Mit? Hát az éjféli misét a bazilikába. Jó. Nem? Mit tudom, én öreg vagyok, hogy már hova meg. Hát Pista, hát és mindenki annyi idős, amire gondolja magát. Hideg a karácsony, kicsit oda kell figyelni. Öreg vagyok én ma oda. Kirődnél engem. De hogy is. Sokan Ilyen vannak. öregem. Én voltam tavaly, és állni kellett a templomban, olyan sokan voltak. A bazilikában. TV is ott volt. Habi is, mindenki ott volt. És mindenki megjelenik. De jó, Bore? Jó, ihat, vagy kicsit, hogy mondjam, darab, már, szóval ízé, állok. Nem baj, de jó bor, Mi a iszogattuk. bor az már, szóval kezelési gond van. Mert nincs gond, mert amúgy jó, nagyon jó bor, ez csak Maga Pista karácsonyt hogyan ünnepli? Mi a menü? Mi lesz a kaja? baromfű. Na, Lidlibe vagy honnan? Képes. Így a patomot. Nekem minden nap 24 órában áll, nekem egy korom minden nap van. De most már... Meg virsli mellé lesz-e még valami? Nem nagyon? Konzumcukor vagy valami? Elvontok majd egy sólet ott, füstölt hússal. Az jó. Az jó. bizony, bazd meg. Az jó fajta. Az jó bizony. Én is babot szerettem, én azt szoktam csinálni, babot, az a jó. Mostan majd be is hiszem már, hogy melegedjen meg. Mit? Ott van nekem a kígyó a szabadban. Ja? Hűtőben. Nem, hogy az van. Nem? Nem vicc. Ott van el. Hol? Ott valahol? Igen. A hűtőben. Jaj, Istenem. Megy most valahova, Pista? Megy maga, vagy itt hol lesz? Még egy jövök majd. Ilyenkor nagy dzsugapartikot, hatalmas kártyapartikot. Hol? Majd meglátom, hogy Na. hogy jön össze. Hol van ilyenkor zsugaparti? Majd meglátom, hogy jön össze, mert ez
Nem úgy működik, gyerekek. Gyerekkorunkban állandóan reggelig üdörtük neki azt a kurva szentség. Oly hatalmas bankok jöttek össze. Lóvére, rendesen? Hát Azt nem, a majd betyárja. babra, vagy kukorica szemet számolgatsz, bazd meg a faszomot. Aha. Rendesen akkor lóvére. Ilyenkor jött zseppénz, zsebbe jött a lóvé, mi? Ez még. A betyárját neki. De nincsenek már. Olyan is volt a honvédségnek, a tanyáján játszottunk volna. Lámpa, petróleum lámpa. Ez volt a karácsony, ilyen volt? Jött ellenőrizni az idő. A főnökség, a tisztség van. Szanaszét, ki a cínala, ki a szalma, meg a széna, mert disznókot őriztek. Ott azoknak volt építve egy házikót, abba adtuk, ott jött a honvédség, bazd meg, ki merre látott honvédségi terület, bazd meg. Aha. Nem mindegy. Hannusek is benne voltak, vagy kik voltak benne? Jó, én meg rám jött a trüszkölés, a kövgés, bazd meg télen. Új, akkor nagyon hideg volt karácsonykor. Új, nem akartak elmenni. Én akkor rám jött a kövgés, bazd meg, azt hittem, hogy a fráz rám jött, alig bírtam ki. A betyárját. Jaj, mikor azt elmentek, bementünk vissza, és játszottunk. Jó, hogy nem költem el. Pista, régen, milyen volt itt az élet itt a Szalában ilyenkor télen? Mit csináltak? Kerestünk mindenki, haver, a zsugapartig jöttek össze a nagy Volt úgy, hogy pincébe kar, volt úgy, itt kartja, volt úgy, a haverek úgy, nem ilyen geci, mint most, és ez nem életes szar. Bezár minden, most semmi, Baciloszi. Gyenge. Ünnepek... Nincs társadalom most, de semmiben, sem május 1-én, semmi. Ezek a rohadt mocskos kapitalisták nem mernek anni, bazd meg, ez semmit sem. Mindegy csak vennének a kurva édesanyjukat. Hát de május 1-én, bazd meg, ott volt sör, ilyen majálisok, olyan, bazd meg, szendvics, Isten fasza, babgulyás, kurva Isten, minden. Fizetésnék, nem úgy, mint ezek a gecike, hát takonymartik, semmit nem bírnak csinálni, bazd, az ilyen szar a társadalom. Nincs összefogás, bazd meg. Mi van a szatyorba, Pista? Mit vett? Akármi. Ezt a mindenit akkor. Figyelj már, mondd meg már vagy aki kezeli a... Én tegnap este is hazajöttem, 11 órakor kivittem, mert tele volt a veder, kivittem, bazd, kijöntem az árokba. Mert jöttem ott, úgy csattogtam a vízbe, és amikor tele van, akkor valaki kijöntő mindegy. Majdnem segre csúsztam, mert most már hígyák van, bazd meg. Megfolyott. Folyik ez a szar. Én most rátettem erre a tömlőre, hogy elvezesse vizet messzire. De nem, oda pontosan nagyon jó volna, az szépen kimenne az utcára, bazd meg. Jó van, ki is öntem. Oda kell tenni a végig. Ki is öntem gyorsan. Én tegnap este kivittem, bazd meg. Elbírta? Én nem volt annyira tele. Már tele van. De nem tudom miért folyik ennyire. Itt folyik a szépen, ott azon a betonon, meg a csövet, oda elviszed a csövet a végén, hogy rájtsen, ott akkor kivisz. Főnök, a bor megvan? Eltette a bor? Nehogy megfagyjon, a kurva élet, nehogy megfagyjon. Az nem bor. Mi nem bor? Akkor az nem bor, megfagy az nem bor, bazd. Nem? Ha jó van, de akkor tegye el. Nagy haterőre megígya. Ó, neki nem szabad, mert ő belúg külne, bazd. Nem bírja. Maga bírja? Bírja? Milyen régóta nyomatja már? Na, körülbelül. Nem bírom ma annyira. Matülöci vagyok már, semmi sem. Már ezt nem hiszem el. Ilyet nem mondjon. Ilyet nem mondjon, Pista. Tegye el a bort, tegyen meg. Mondd már az öreg nekünk. Bazd meg, most megfagy, de egy tavasszal olvad, majd ezzel sok víz, mind tiszta sár lesz az egész. Hát csak nem. Csak nem, de most a hó, vagy mi ez? Nem most hó? Nem most hó, ott ráléptünk a hóra.
Jól van a föld, mit tudom. De amikor még tegnap nem volt hó, mert az éjszakát, akkor is ilyen volt. Ilyen? Ilyen volt, ilyen volt. Látod, idáig tiszta víz volt. Csak úgy lotyogott, bazd meg. Csak nem. De ez jól van szerintem. Hát most már meg van fagyva, és valaki fogta, kiöntötte a vedrét, bazd meg. Nem jó úgy. Én megfogtam, most kivittem egy tévédre, volt 11-es. Kivittem, most szépen kiöntöttem. Jó van. Majd felsózzuk valamit. De Pista, a bort ne hagyja így. De úgy hagyom, megiszom én. De ott van Pista, oda van téve. Nem, én tudom, hogy hol van. Magasan. Hát messzebbre magadra. Főleg, hogy rá van kötve most a lóra. Odaig el kell ülni, vagy még nem kell. Aha. Úgy kell megoldani, hogy úgy is úgy oldod meg, hogy nem kell benne ilyen szarok, hanem ideig. Következő előtt ki is folyik. Aha. Jó van. Hogy átdugod, hát olyan hosszú, hogy szinte itt átdugod, azt el lehet vinni a kapuikban. Hogy akkor nem kell öntögetni, hogy mindig kifele van. Aha. Pista, ért hozzá. Hát jó van Pista. Jó van. Szilveszter, hogy lesz? Nincs még kiterve valami jó De buli? csak figyelj, nem oda kell öntögetni az egész, mert ez minden a szó alá kell. Szépen elvereted, vagy nem. Hát de itt is van Pista. Akkor De Pista, itt is kiviszed, bazd meg, kiviszed. de nem oda van öntögetve, nézd, itt is ugyanúgy, itt van ez a víz, meg itt is végig, nem oda van öntögetve. Hát itt is vizes, itt is latyagos, Itt már ugyanúgy. itt, amikor túl folyalt van, mert Ugyanúgy egész latyagos éjszaka- itt is. Meg itt is, éjszaka. nézem, meg itt is ugyanolyan végig. Nem oda van öntögetve. Tudom, hát ottan totyogtam reggel. Hát azt mondom, hogy nem oda van az öntögetve, hanem az ilyen, nem tudok róla. Ilyen az idő. Csak télvíz idején vagyunk. Ja, ott volt már, még amikor nem esett a hó is mindig így, elmondom, mi az Isten fasz, és ott voltam volt, az megfagyott, bazd meg. Ha megfagy, akkor mellátod, Meg. akkor jég volt ottan. Szépen elviszed. De mitől Gondoltam, csöpög? bazd De meg. mitől csöpög? Nem tudom. Pedig el van zárva, mint az akna, direkt. Ezt valaki biztos azért vágta ki, hogy ha megtelik a veder, akkor ne ide söpögő, hanem amodott, vagy elfolyik. Aha. Nem tudom ki vágta ki, de valakinek eszélyút van. Már mikor így megvan, itt jön, ott itt jön az ember. Aha. Akkor meg ki fog menni ott meg. De nem kell, el kell vinni a csövet, szépen odáig elér, azt akkor megyen is kifele. István nap hogy lesz? Névnapja. Meg lesz ünnepelve? Szarva István, nem érdekel. Ne mondjon már ilyet is, tehát komolyabban már. Mi De hogy érdekel ne? engem? Mit érdekel engem is? Haverokkal, vagy valami? Én akkor van, mindig van. Hannus most nem hívta? Hannus. Mi van már vele? Még nem láttam. Már le van robbanva, le van lassúva, nem Le van? olyan. Hogy? Már nem Nem fog? olyan már, mint- Esze nem fog? Nem olyan már, mint annak idején voltunk. Le van lassúval ülve. Ez egy dolog. Majd el kell érni 70 évet, azt akkor már majd rájöttök, hogy nem úgy működik ám minden, mint ilyen. De fasz a csávó volt régen? De hülyeségben van a mutat. Milyen hülyeség most? Mit csináltok? Na, mint voltunk ma az Istennek a betyár faszálé. Ott is. Mit csináltak? Mondja már. Mit csináltak? Megszentől, Nézd, hogy mit lesz? Ja, mindegy. Mindegy. Sietni kell, az idő múlik volt. Amelyek jelenléte a Bibliában tisztán szimbolikus jelentőségű. Ezekből is akad bőséggel, és ezek túlhangsúlyozott negatív jegyei többnyire baljós jövendőléseket, sötét eseményeket kódolnak.
Pisti, még egyet kérdezek. Komolyat. A focismez megvan-e még? A focismez megvan-e? A 9-es. Maga abba játszott? Meg a 4-es is. 4-es is? Maga abba... Volt belőle, meg egy fél csapatnak a medve volt. De maga azzal játszott is? Maga abba nyomta? Persze, az üzemiben. Aha. Hát, brigádban. Mi volt maga? Csatár, hátvéd? Vagy kapus, vagy mi volt maga? Minden. Ahogy összegyöztünk, úgy. Minden hiányzott valaki. Jó csapat volt? Jó, hát millióban, de 4000 dolgoztunk a Berbán öregben. Gondolhatod, hogy hány csapat. Volt vagy 30 üzem. Üzemenként meg volt 5-6 brigád. Mennyi számok ezekben? Nem én, mint már melyben, meg faszokban, mindenki kotor, meg nyal, hogy hát munkahely legyen. Meg a másikot alássa, hogy hát, hogyha létszámcsökkentés lesz, hát akkor ő maradjon. Mindenki más ellen dolgozik a büdös kurva. Nem így volt a Kádár rendszerben. Egy piszkos, mocskos, rohadt zsidó kapitalista rendszer, kizsákmányoló geszike. Hát most könnyű, mert így rúgdottak a munkások, mint a lószorba. Úgy válogattak a munka. Ott rá van 2 éve munkás, hogy megalálkodjon, ott reszkedjen, mert nyaljon a kurva anyját. A kapitalista rákényszeríti a büdös zsidó kurva anyját. Rákényszeríti. Annak idején meg kész rendőr, kész. Busz meg a jött. Semmi. Jó. Oké. Kinyitotta, belenézett, hogy mikor mentem el Inasnak, nőse, hány gyereke, hány, benne volt minden hány munkahelye, ott az milyen, amikor Rápes volt, hogy nem volt munka, hanem Rápes, aki nem dolgozott, összeszedték, hogy mi bűér. Minden benne volt, minden. Köszönöm szépen. Mellettem volt egy jó ismert szétnyissa. De mi volt maga börtönben? Nem is tudtam, azt közben már jött oda nekem molyszerolni, érted, merre áll méter. De hogy rendőrtől tudtam, hogy add meg egy nagy redizém, add meg. De ennyi. Az volt az igaz, ez nem személyi. Ez egy köpedelem, ez nem személyi. Ez egyenlő a szarral, ami most van. De nem is volt bűnözés annyi. 10%-os sem is volt. Egyszerűen nem is volt. Rendőri fellépés erősebb volt. Nem volt az erős. Tessék, bazd meg, bizonyítsd be, kurva Isten, faszát, hogy ennyi családodból, ennyi ott nem dolgozol. Mióta, mert még mi a faszomból tartod el? És az jogos volt érem. Ennyi, ez így működik. Nem volt tudja a rendőr, olvasti, tudatos kész, ennyi bazd meg. Ennyi. Jaj, Pista, boldog karácsonyt. És Isten éldesse. Jó, kösz. Jó? Na, Kellett nőket Pistával. Siet Pista? Nem tudom, meddig megy a búcs. Fél 4 körül van. Fél 4 körül van. Na. Köszi. Isten éldesse, Pista. Pista éldesse. Ki kell vezetni, vagy valami oda a Zolifőnek. Aha. Jó van. Mert itt annyi víz volt, hogy amikor csak fagyott érted, éjszaka, nem volt hó. Akkor is láttam, hogy itt el volt sokan sterülve. Sziklével mi lett? Mi? Sziklével. El van állva, nem? Nem számít. Az mi lehet, szarok foglalkozok én ebben. Mit érdekel az egész? Nagyon kutya ember maga. Vegyen fel egy másikat. Mi? Jó hát. Könnyű. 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 Jó. Ennyi. Ennyi. Jó, Az Pista. meg könnyű legyen, az a lényeg. Ez a lényeg. Hát majdnem olyan, mint a meditláb lenni. Az a lényeg. Hát tényleg van.
Az a lényeg, hogy könnyű legyen. Hát akkor miért nem egy mezít lát? Hát akkor miért nem egy mezít lát? Jobb ez így, Jobb ez így. de könnyű. Ez jó. Isten, az Olasz. ahogy jó, úgy kell csinálni. Az igazi olasz cipő, de tényleg olasz. Igen? Könnyű, valódi, igazi bőr. Honott minden. Jól néz ki. Csak öreg ma, eljártam. Eljártam. Eljár. Jaj, a becsárját neki. Na, kellemes ünnepeket, Pista. Mudokat.